Ezek a Paraponera nembe tartozó hangyák riasztó tüneteket mutatnak. Egy rovarbetegségeket okozó Cordyceps gomba hálózta be a testüket és az idegrendszerüket is. A megfertőzött hangyát a manipulált idegrendszere felfelé irányítja. Végül a teljesen eltévejedett rovar egy hajtásba kapaszkodik rágójával. Azokat az egyedeket, amelyeken a dolgozók felismerik a tüneteket, azonnal jó messzire elszállítják a boly közeléből. Mindjárt kiderül, mi a kegyetlenség oka. Mintha egy tudományos, fantasztikus horrorfilm elevenedne meg, a hangya fejéből kihajt a Cordyceps gomba termőteste. A gomba akár 3 hétig is növekedhet, majd a halálos spórák kilövelnek a gomba csúcsából. Ilyenkor a közelben tartózkodó hangyák halálos veszélynek vannak kitéve. A gomba olyan fertőző, hogy akár egész hangyabolyokat is kiirthat. Nem csak hangyák tartoznak a gyilkos gombák áldozatai közé. Több ezerféle Cordyceps gomba létezik, és figyelemre méltó módon mindegyik kizárólag egy rovarfajt támad meg.